Hölgyeim és uraim, ma ismételten az orosz polgárháborúba fogunk ellátogatni. Az előző két videóból megtudhattátok, hogy a Vörösnek majdnem, hogy 50 árnyalata volt a polgárháború alatt. Ma azt fogjuk megtanulni, hogy orosz kereteken belül hogyan fogjuk kikeverni a fekete és a zöld színt. Gagyi szóvicceket félretéve, a zöld paraszt hadseregről, valamint az anarchista feketékről lesz ma szó. Kezdjük is Makhno feketéivel. Nyesztor Makhno, a kelet-ukrajnai fekete sereg vezetője, a Szabad Terület nevezetű anarchista államszerűség atya. Makhnoról még 2018-ban készítettem történelmi videót, a linket megtaláljátok hozzá a leírásban. Annyit azonban elmondanék, hogy 2021-re tervben van róla egy hosszabb, alaposabban kidolgozott videó. Így hát róla többet nem is beszélnék. Fedélsusz! Az ukrajnai forradalmi felkelő hadsereg, azaz Makhno anarchista fekete seregének az atamánja, ergo az egyik parancsnoka volt. A mai Dnipróban, akkor Jekatyerinoszlavban született szegény ukrán parasztok gyermekeként, az első világháborúban matróz volt, és mellékesen egyébként ökölvívó és birkózó bajnok is. 1917-ben az orosz flotta összeomlásával csatlakozott a forradalmi matrózokhoz, majd hazatért, és ugyanezen évben csatlakozik az ukrajnai Hujapolje székhelyű anarchista fekete gárdához, amely lényegében Nyesztor Makhno mozgalmának, hadseregének, majd szabad területének az elődje volt. A fekete gárdát Maria Nikiforova, egy anarchista partizánasszony alapította, aki egyébként az első világháborúban a francia hadseregben szolgált. Schuss az egyik legaktívabb tagja volt a gárdának, saját különítményt szervezett és jellegzetes stílusával hamar ismert karakterré vált. Lovalábait szalagokkal és virágokkal díszítette, ő maga pedig hímzett huszárruhában, matróz sapkában, kaukázusi tőrrel és szabjával, továbbá még egy kolttal is járt. Különítménye 1918-ban a németek és az osztrákok ellen harcolt, majd miután súlyos vereséget szenvedett, belátta, hogy kell valaki, aki összefogja a feketéket, avagy az anarchistákat is. Így csatlakozott hát 1918-ban Nyesztor Makhno hadseregéhez, lényegében a jobb kezévé vált az anarchista gerilla vezérnek. 1921. júniusában a Nedvjalivi csatában a bolsevikok vörös kozákjai ellen harcolt, amikor is egy géppuskás eltalálta, majd sebesülésébe belehalt. Szimon Karetnyik, Hujapoljei paraszt, Makhnot a kezdetektől egészen az 1900-as évek elejétől ismeri és követi. Ő is a fekete gárdánál kezdte a pályafutását, továbbá az egyik alapítója volt a fekete hadseregnek. 1920-ban parancsnok segéd lesz belőle, továbbá megmentette Makhno életét, amikor is a zöld Grigorjev atamán testőrét megölte, aki fegyvert rántott az anarchista vezérre. A legesleghangosabb ellenzője volt a Makhnovcsínya és a vörös hadsereg közötti 1920. október 16-ai laza szövetségének. Karetnyik nem hitt a bolsevikok őszinteségében. Az ő vezetése alatt törték át november elején Vrangelbáró krími védelmét, és hatalmas vereséget mért Barbovics tábornok lovasságára is. Midőn azonban a fekete hadsereg folyamatosan nyomult előre a Krímen, a bolsevik vörös hadsereg elárulta őket, és Frunze vezetésével elkezdték a fekete sereget hátba támadni, mindez november végén. A fekete sereg megfordult, sikertelenül, de felvette a harcot a bolsevikokkal. Wrangel pedig mindeközben kivonta fehér csapatait a Krímről. Karetnyiket 1920. november 26-án fogja el, majd végzi ki a vörös hadsereg. Most pedig, hogy a Makhnovcsínyát immáron kielemeztük, beszéljünk a zöldekről is. Ataman Zeleny, a zöld atamán, azaz Danilo Ilkovics Terpilo. 1905-ben az akkori orosz forradalom során lett az eszerek tagja, többször is letartóztatták, majd mikor az első világháború kitört, besorozták a seregbe. A februári forradalom után tért vissza Ukrajnába, Lenin hatalomátvétele után pedig saját csapatot szervezett, amelynek ő lett a hetmanja. Terpilo szemben állt a bolsevikokkal, elismerte az első független Ukrajna kormányzatát. Csapatait az úgynevezett zöldekhez sorolják, és ezen zöld paraszt seregnek lényegében ő volt a legismertebb alakja. Nyilván elsősorban Ukrajnában. Noha egyébként a zöldeknek nem volt központilag elismert vezetője. Beszéljünk a zöld hadseregről, mint azt említettem, ez egyfajta paraszt hadsereg volt. Nem volt egységesített politikai és ideológiai alap, körülbelül 70 000 felfegyverzett vidéki ember alkotta, akik a bolsevikok parasztság elleni atrocitásaik, támadásaik
kizsákmányolásuk véget fogtak fegyvert a vörösök ellen. Hozzáteszem, a zöldek harcoltak a fehérek és a külföldi intervenciósok, de egyébként több más frakció ellen is. Igencsak gyengén felfegyverzett milícia voltak, azonban egyes régiókban hatalmas létszámot tudhattak maguknak, hosszú évekig tartottak, kifejezetten nagy régiókat ellenőrzésük alatt, és kiemelkedő vezetők is álltak az élükön. Harcmodoruk elsősorban partizán gerilla harc volt. Maga a zöld atamán is egy legendás, már misztikus alak volt a parasztság és a saját hadserege körében. Szövetségeseik nem igazán voltak. Az eszerekkel tartottak kapcsolatot, továbbá Terpiló rövid időkre szövetségre lépett az ukrán állammal, valamint Machnoval is. 1918 tavaszán az ukrajnai zöldek háborút indítottak az ukrán hetmanátus ellen, amit ugyebár Skoropadsky hetman a németek támogatásával hozott létre, politikailag átformálva és totálisan a németek érdekszférájába rakva Ukrajnát. 1918. november 21-én a zöld atamán hatalmas vereséget mért mindössze 4000 fegyveres parasztjával Kijev alatt Skoropadsky egyik hetmanjára és annak seregére. 1918. decemberében az ő támogatásával foglalta el Petliura atamán és a Szics lövészek Kijevet, és űzték el Skoropadskit, helyettesítve hatalmát a direktóriummal. Ezen új ukrán vezetés feje azonban arra kényszerítette Terpilót, hogy seregét azonnali hatállyal oszlassa fel, amire válaszul a zöld atamán felkelt az új Ukrajna és annak gyakorlati feje, ugyebár Petliura atamán ellen. 1919. januárjában jött létre hivatalosan is Kijev északi és keleti vidékén a zöld hadsereg élén Terpilóval, és ugyanezen hónapban már Troczki vörös hadserege és Ukrajna szicslövészei ellen is harcolt. Noha a csaták nagy részét megnyerték, a rossz utánpótlás és felszereltség véget, gerilla harcba kényszerültek. Február 5-én a bolsevik vörös hadsereg elfoglalja Kijevet és Terpiló Tirpilia központú vidékét, azonban újra felülkerekedett ellenségein, amikor is áprilisban visszafoglalta kicsinykis zöld birodalmát. Olyannyira megerősödött, hogy április 8-a és 10-e között Kijev is az ő keze alatt volt, és a pár nap alatt igencsak megritkította a bolsevik tisztviselők, katonai vezetők állományát. Idővel már Kijevtől nyugatra is elért a zöld atamán keze, május elején a Csernyihivi csatában azonban a bolsevikok vereséget mérnek rájuk, és májusra a Dnyepertől balra verik őket, ekkor már mindössze 2000 embere maradt. Ataman Zeleny azonban további csodák felmutatására is képes volt. Júliusban mindössze ennyi emberrel visszafoglalja a Dnyeper jobb oldalán fekvő Perejeszlavot, újra szervezte hadseregét, és haderejének létszáma úgy felduzzadt, hogy csak a kozák zöld csapatai tettek ki 30 000 főt. Hozzá kell tenni, hogy meg annyi programot követtek el, elsősorban a zsidóság ellen, amelynek körülbelül 2000 civil esett áldozatul. Ukrajnában azonban hihetetlenül pörögtek az események. 1919. augusztus 31-én Gyenyikin orosz-fehér hadserege győzi a környék bolsevikjait és elfoglalja Kijevet. Szeptemberben Terpiló szövetséget köt a kicsire zsugorodott Ukrajnával és vezetőjével, Petliura atamánnal, és az ősz alatt a zöldek folyamatos harcot vívtak Gyenyikin fehér csapatai ellen. Októberre 30 000 fegyverese maradt, Csihiriny, Cserkasszi, Kanyivis a kezük alatt volt, de október 11-én egy rövid időre ismételten elfoglalták Kijevet. Itt azonban már túl sok volt a harc az ukrajnai zöldek számára. Kaharliknál a fehérek ellen vívott csatában Ataman Zeleny elesik, serege pedig ezután fokozatosan felbomlott. Nikifor Grigorjev atamán. Ukrajnában született, harcolt az orosz-japán háborúban, majd az első világháborúban is, ahol a Szent György keresztet is megkapta, és egy gyalogezredet is irányított. Az 1917-es események őt is az eszerek felé terelték, majd pedig, mikor Ukrajna létrejött, belépett annak hadseregébe, és alezredes lett belőle. Az 1918 áprilisi Skoropadsky puccsban részt vett, így ezredesi rendfokozatra emelkedett, azonban még ezen nyáron szembe került az ukrán hetmannal, és létrehozza saját felkelő hadseregét, akik a novemberi Petliura felkelést is segítették. Ekkor tájt a Terpilóval való szoros szövetsége, majd a későbbi, több-kevesebb igazsággal, de független viselkedése véget ragadt rá a zöld jelző. Decemberben Dél-Ukrajnába vezette hadseregét, ahol a fehér orosz csapatok ellen harcolt, itt elfoglalt egy jelentős partszakaszt a Fekete-tenger északi részén a Krímtől nyugatra, és önkényesen uralkodott a direktóriumi Ukrajna képviseletében. Ezen területről az intervenciós Antant csapatok, görögök és franciák verik ki,
folyamatosan figyelmen kívül hagyta az ukrán vezetés parancsait. Ezen parancsok a fehérek továbbá Machno csapatai ellen vezényelték volna, bekövetkezett hát az, amitől Petrula tartott. Grigorjev seregét a saját seregévé avanzsálta, és Kelet-Ukrajnában, Dnipronál támadást intézett az értetlenül a helyzet előtt álló ukrán csapatok ellen. Szövetségre lépett az ukrán baleszerekkel, majd a bolsevikokkal is, és immáron a vörös zászló alatt vívta harcát Ukrajna ellen. Februárban hadereje a vörös hadsereg része lett, és korábbi kis partvidéki területeit, valamint Odesszát visszafoglalja a görög-francia erőktől. Azonban ismételten túl önfejűen, önkényűen vezette hadseregét, ami a vörös hadsereg vezetésének szintúgy nem volt szimpatikus, mint korábban az ukránoknak. Ráadásul Grigorjev a vörös hadsereg tisztjeként meg annyi mészárlást, falugyújtogatást és zsidók elleni programot is hajtott végre. 1919 májusában, miután parancsot kapott, hogy seregével vonuljon be Romániába, és siessen a Magyar Tanácsköztársaság megsegítésére, haderejével kilépett a vörös hadsereg kötelékéből, és Közép-Ukrajnába vonulva felkelést robbantott ki a bolsevikok ellen. Ekkor találta meg újra a régi szövetségesét, a zöld atamánt, és egy ideig Grigorjev is zöldnek vallotta magát, a parasztság védelmezőjének. Júliusban azonban a vörösök vereséget mérnek rá, és csapatainak maradékával Nyesztor Machno anarchista szabad területére szökött, újabb szövetséges után kutatva. Machno azonban nem bízott benne, és a mindösszesen 3 hétig tartó szövetség így hát felbomlott. Máig nem tisztázott, hogy mi vezetett Grigorjev meggyilkolásához. Machno verziója szerint a sok oldalt megjárt atamán csatlakozni akart Gyenyikin fehér hadseregéhez, és ezen felvetésen összeszólalkoztak az anarchista vezérrel egy tárgyalás közepette, a helyzet pedig western filmbe illően sikeredett. Többen is előkapták pisztolyukat, Grigorjev is, ő azonban túl későn. Eltérő történetek vannak arról, hogy Simon Karetnyik vagy maga Machno volt az, aki lelőtte rövid távú szövetségesét. Egyesek szerint azonban szó sem volt arról, hogy Grigorjev a fehérekhez akart volna csatlakozni, csak hogy éppen Machno túl nagy ellenszenvet érzett az irányába, és biztosnak érezte, hogy őt is el fogja árulni. Alexander Antonov. Már azelőtt magáénak tudhatott egy hozzá hű kisebb politikai csoportot, mielőtt még az oroszországi tambovi eszerekkel felvette volna a kapcsolatot és belépett volna pártjukba. Meg annyi nagyszabású vasút és bankrablásban vett részt, amit az eszerügy nevében hajtott végre, 1909-ben elkapják, börtönbe vetik, és mi meglepő, őt is az 1917-es februári forradalom következtében engedik szabadon. Érdekes módon 1917. május 13-án Tambov környéke, Kirsanyov fővárossal kikiáltotta a függetlenséget Oroszországtól, mindennemű egységes politikai nézet nélkül. A történelem írásban így hát számos, teljesen ellentétes variációkkal szokták jellemezni a kirsanovi köztársaságot. Fehér burzsóá, fekete anarchista, szélső baloldali vörös bolsevik és szélső jobboldali vallásfanatikus fekete százas variációkban is elő szokott kerülni. A köztársaság milíciájának élére Antonov került, aki azonban szembe került a köztársaságot vezető üzletemberrel, egy utcai csata után pedig milíciáját a köztársaság hivatalos fegyveresei letartóztatják. A köztársaság idővel persze kiegyezett Kerenszky elnökkel, Antonovot pedig szabadon bocsátják és újra a milícia élére teszik. A 17-es októberi bolsevik hatalomátvételt nem lehetett megérezni Tambovban, itt nem volt képviseletük, hiszen korábban a helyi dumát liberálisok és mérsékelt szocialisták, a helyi szovjetet pedig eszer többség és mensevik maradék alkotta. A bolsevikok ezt azonban nem hagyhatták, és a vörös katonáikat folyamatosan küldték a területre erőfitoktatás, beszolgáltatás és fosztogatás célzatával. Ezt a Tambov környéki népek nem nyelték le, főként nem a parasztok, egyre hangosabban tiltakoztak Lenin hadereje ellen, a vörösök pedig egyre kegyetlenebbül bántak a helyi lakossággal. Ez a történet addig fajult el, hogy 1920. augusztusában, mikor a vörös hadsereg legtöbb hadosztálya a lengyelek ellen harcolt, ekkor volt a varsói csata, a háború fordulópontja, a szovjetek vereség sorozatának kezdete, a helyi parasztok Alexander Antonovval az élen kirobbantottak egy lázadást, amit tambovi felkelésként ismerhetünk. Zsukov, a későbbi szovjet marsall maga is harcolt a tambovi zöld hadsereg ellen, és memoárjaiban többször is taktikus, ügyes gerilláknak írta le őket. A lázadás olyan hatalmasra sikeredett, hogy nem csak Tambov, de Penza, Voronyezs és rövid időre Szaratov környékét is ellenőrzésük alatt tartották. Kb. 25 000 helyi lakosból, parasztból és hozzájuk csatlakozó bármilyen nemzetiségű és ideológiájú emberből faragtak katonát,
és további nagyjából 25 000 felfegyverzett paraszt tartozott Antonov zöld hadserege alá. A szovjet intézményeket az általuk elfoglalt területeken megszüntették, a bolsevik tisztviselők nagy részét kivégezték, a vörös hadseregnek szánt gabonát pedig szétosztották a nép, illetve saját haderejük között. A felkelés elfojtása a bolsevik részről akkor kezdődött meg, amikor 1920 őszének végére már Pjotr Wrangel fehér csapatait evakuálták a Krímről, továbbá amikor a szovjet-lengyel béke megköttetett. 1921 májusában még zajlott a felkelés, de a zöld hadsereg már korán sem volt egyben. Lenin brutális, megtorló akciót szervezett az érintett régiókkal szemben, Tuhacsevszky, a Vörös Napóleon és Antonov Ovsjenko keze alá 100 000 vörös katonát, harckocsit, nehéz tüzérséget, páncélvonatot, számtalan cseka-különítményt és ami a legfontosabb, vegyi fegyvereket rendelt Lenin. Tuhacsevszky parancsára ezen maró, kínzó gázokat be is vetették a civil lakossággal szemben is, a páncélozott vonatokat a civilek gyorsabb, egyszerűbb kivégzésére használták, falvakat deportáltak, túszokat, foglyokat gyilkoltak le, Ovsjenko parancsára pedig bárkit lelőhettek a bolsevik katonák, akiket úgy véltek, hogy nem fognak együttműködni. Nem is csoda, hogy mindkettejük ellen folyamatosan merényleteket kíséreltek meg a zöldek, azonban mindet sikertelenül. A felkelés nem csillapodott, Lenin pedig végül engedett és lecsökkentette a beszolgáltatások számát, aminek hatására a parasztok megnyugodtak, és a tambovi felkelés lényegében 1921. júniusában befejeződött. A vezetőjük, Antonov azonban nem tette le a fegyvert, és még a felkelés befejezte után is harcolt, június 24-én egy tűzharcban lövi le őt a cseka egyik különítménye. Most pedig, hogy a zöldeket úgy vélem, hogy már éppen eléggé kiveséztük, beszéljünk a kronstadti matróz felkelésről is. Sztyepan Maksimovics Petricsenko, paraszti család sarja, az első világháborúban matrózként szolgált. A februári forradalom után hajójával elfoglalták Naissar szigetét, és 82 tengerész és 200 lakos kikiáltotta a nargeni katonák és erődépítők szovjet köztársaságát. 1918. február 26-án azonban a német hadsereg Tallinnnal együtt a szigetet is elfoglalta, és az aprócska kis szovjet köztársaság megszűnt létezni. A hajójuk Kronstadtban kötött ki, Petricsenko pedig 1919-ben csatlakozik az orosz kommunista párthoz, avagy ugyebár a bolsevikekhez. No hát nem valami hosszú időre. 1920-ban Kelet-Ukrajnába Nyesztor Machnohoz utazik, találkoznak, lepacsiznak, és meggyőződik Petricsenko, hogy csak is az anarchizmus az egyetlen járható út. 1921 márciusában a baloldalon már egyértelmű bolsevik ellenes közhangulatot megragadva a matrózok kirobbantották a kronstadti matrózfelkelést, amely 18 napig tartott, s a neve is árulkodik róla, Kronstadt szigetén. Több támadást is visszavertek az anarchista matrózok, de a lázadás végére már kétszeres túlerőben voltak a bolsevikok. Lényegében 17 000 bolsevik 30 000 anarchista ellen. Nem mellesleg Tuhacsevszky vezette a vörösöket, és itt is alkalmazta a vegyi fegyverek használatát. A lázadás leverése után, de még a megtorlások előtt Petricsenko a jégen keresztül Finnországba menekült, ahol tovább agitált a bolsevikok ellen. Csapatokat szervezett, akiket merényletekre, szabotázsakcióra, felkelések kirobbantására Szovjet-Oroszországba küldött, de kikötötte, hogy semmiféleképpen nem kollaborálhatnak a fehérekkel. Lenin azonban amnesztiát hirdetett a kronstadti felkelők számára, és sokan Petricsenko emberei közül éltek ezen lehetőséggel, letették a fegyvert és hazautaztak. Petricsenko is hazamegy, de 1922-ben börtönbe kerül. Azonban nagy nehezen, de mégiscsak rávette magát, hogy kollaboráljon a bolsevikokkal. A szovjetek hírszerző, politikai titkos rendőrségének egy beépített embere lett Finnországban. Az 1940-es téli háborúig fedetlen maradt tevékenysége, akkor azonban lebukott, és 1941-ben a finn hatóságok letartóztatták. Az 1944-es finn-szovjet fegyverszüneti megállapodás véget átadják Sztálinnak, aki azonban Gulágra küldi. 1947-ben itt a munkatáborban meg is hal. Köszönöm szépen, hogy ismételten velem tartottatok, a következő orosz polgárháborús történelmi videó már csak 2021-ben fog érkezni, és végre rá fogunk kanyarodni a fehérek történetére is. Ha tetszett a videó, lájkolj, iratkozz fel, ha kérdésed van, tedd fel, ha pedig támogatni szeretnéd a csatornámat, akkor a linkeket megtalálod a leírásban. Das vidanje, szervusztok!